dolgok. Igen. Meg hogy tegnap mi történt? Tegnap mi történt? Hát tegnap el voltunk foglalva. Ja, kiszedted a kormányoszlopot, azt ugye egy kis kényelmi extra a nagy büdös combjaid miatt. Meg be kell raknunk a gázpedált, meg kivetted a gázbovdánt, és akkor mi itt nagyon thinkingeltünk, és hétfő este még itt nagyon sok videót néztünk, meg ilyeneket, mert én annyira nem vagyok jó MX-5-ben, te meg neked csak ilyen bakancslistás dolgaid voltak. Igen, meg megint belefutottunk az olcsó drágább Így van, tehát ha már pro-kimáki, akkor úgy döntöttünk közösen, hogy ne spóroljunk. Igazából ez a leömlő valami 80 rongyos leömlő, vagy 80 eurós leömlő, amivel alapvetően nem is lenne gond erre a motorra, ha ez mondjuk egy ladába kerülne be. Vagy ha fölfele jönne a kipufogó, vagy tehát ha nem egy utcai. Így van, tehát ugye ha benéztek ide, itt egy patentívvel, meg egy V-banddal el kéne férjünk, ami már szépen belemén a tűzfalba. Természetesen beolvadt lámpával világítunk, hogy egy kis pH érték is legyen mindjárt a izébe. Ha oda besassintotok, akkor ugye ez oda menne bele. Igen. Amerikában nem csinálnak ebből ügyet, mert azt a részt ott le lehet vágni, az egy ilyen mondjuk üres rész, tehát ha V8-at raknak bele, mert szoktak olyat is, akkor azt ott kivágják a fenébe, büntetlenül meg lehet ezt csinálni, szerintem tök jó vissza lehetne merevíteni, tehát ezzel baj nem lenne. Nekünk nem ez a célunk, tehát nem szeretnénk nyeszetelni semmit, és létezik egy gyártó, úgy hívják, hogy Kraken, akinek van nagyon cukorfalat öntvény leömlője és elbója a T25-ös, T25-T28-as szethez. Annyira szépen meg van csinálva, hogy semmit nem kell vágni. Tehát gyakorlatilag mondjuk azt, hogy plug and play minden. Talán 640 euró, azt hiszem, valami olyasmire néztünk. Egy 640 euró szettet plusz shipping, plusz vám, mert ugye honnan jön? Bulgáriából. Én megmondom őszintén, én úgy döntöttem meg most már így akkor ebben a formában te is, hogy vegyük már meg a jót, mert ha már pro-kimáki, akkor ne tákimákizzunk. Tudom, ezt imádnátok, hogyha valamit ott széttrenkolnék, meg szétvagdalnék, meg rátákimákiznék, de ez most ne arról szóljon. Tehát mutassuk már meg azt is, hogy normálisan is meg tudunk valamit csinálni. Azon nagyon erősön is ilyen van, ugye? Igen. Tehát nézegettünk azért, ebben vannak cukorfalatok 530 VHP-val, egy ilyen kis finomság. A következő lépés jelen pillanatban az lesz, hogy vízhűtő, és akkor rakhatjuk be a coolert is, vízhűtőt, meg is jött a postás, úgyhogy meg is nézhetitek, a Geri milyen frankon küldi a dolgokat. Itt vannak dolgok, hát hézagolók mindenképp, minden bizony V-bandita lesz, igen. Ha rám hallgattok, akkor ne sajnáljátok, látod, ez ide szépen bele, ott lehet körbevarni, és ez peremes, tehát ezek így van, ezek szerelhetőbb ez a verzió. Egy kis bandás, ugyanis a mancsnak a seggét nem akarjuk fölforralni, úgyhogy itt tartunk. Vízhűtő. Essünk neki, mert ugye a vízhűtőt is egy picit lejjebb kell tennünk, hogy ezzel a 90 fokos csővel, amit már ki is bontok, itt majd nyilván meg kell nyeszetelnünk ezt a likat, de ugye lehet, hogy így el tudom fordítani, és akkor pont oda azzal a 45 fokkal el tudunk úgy fordulni, hogy patikán fog állni, és akkor ezen a felén is ugye értelemszerűen majd oda megyen-e. Úgyhogy dújtoljuk a dolgokat. Na, tehát csinálunk egy braketet a throttle body, vagy nem is body, hanem pedál. Body már benne van. Laposasból csináljuk meg, de hogy egyszerű legyen rajzolni, természetesen a szerszámoltlet jó voltából van megfelelő színű és márkájú ilyen eszközünk, és akkor nagyon egyszerűen lehet vele például 45 fokot, látod, be van osztva szépen, és akkor 45 fok. Ez például arra jó, hogyha kell egy pár centire húzzál itt egy vonalat, akkor fogod, beleakasztod mondjuk itt az 5 centi, beleakasztod, hoppá, és tök jó lenne, ha fogod. Tadám! Házi eszterga még mindig. Még mindig nincs esztergánk. Kicsikét körbe
Szeretnéd, ha oda próbálnánk a throttle pedált? Bízunk magunkba. Úgyis melegíteni fogjuk még, meg hajtogatni, úgyhogy tök mindegy. És ha mégse, akkor lehet ilyen homasítás pedál rárakni, tudod? Pedállemezt bárhova. Igen. Azt tudjuk, hogy minek a pedálja ez amúgy, vagy... Ez amúgy kérlek szépen, ez alfa konkrétan, de ezen a cikkszámon többféle verzió van. Ha valaki a 20. kerületbe tud intézni, megbízható jó netet szóljon. De a túloldalon már van. Mi? Át kell húzni. Gerillába. Kifeszített. Fölmászunk szerda éjszaka, viszünk magunkat játékot, ha valaki jön, lelőjük vele. Ezt fejtegessük ki, ha már prókimáki. Gondolkodjunk egy picit itt az elektromos gázpedál kontra sima gázpedál dolgon. Több előnye van az elektromos pillangónak és az elektromos gázpedálnak. Na most egy normális pillangó, ami normális tényleg, ami nem ragad be, meg nem kínai, mert a kínai is ilyen 20-30 ezer forint. És az ugye beragad, nem jó, kikopik, kifúj mellette, stb. Ez pedig nincs nagy titok, mert ugye BMW van ugyanúgy ezen is, mint a Jack, sőt ugyanaz van rajta konkrétan, mint a Jack. Elmész a bontóba, és konkrétan szerintem ilyen 15 ezer forintos tétel, bovdenet nem szőrösödik ki, és amit még sokkal egyszerűbb megoldani ugye az alapjáratot, a hidegindítást ezzel összefüggésben, nagyon-nagyon jó megoldani, és sokkal jobbat lehet belőle csinálni. Nem kell alapjárati motor. Nem kell alapjárati motor, tehát annak szebb a szívósor. szebb a szívósor, kevesebb a alkatrész, kevesebb meghibásodás, stb. Lesz ez is nagyon jó. Aki teheti, inkább egy picivel többet áldozzon az Ecura. Tehát ha már Max Ecuról beszélünk, mert ugye nálunk az a favorit, ne a Streetet vegye meg 740 euróért, hanem akkor vegye meg 1000 euróért a sportot, nem Speedwino-ról, meg ilyen MS1, MS2-ről beszélünk, hanem a 3-tól ugye tudja, az is már igen, meg 3-tól már nem ez az otthon összerakós táki-máki, úgyhogy mindenkinek javaslom ezt az alkatrészt, illetve ezek barátait, sokkal jobb lesz tőle minden. Az érzet ugyanaz. Pont ugyanaz, és olyan gázpedál feelinget lehet állítani, amilyet akarsz. Lassút akarsz, gyorsat akarsz. Igen. Van egy tök jó klipem, amikor az M3-ot kábeleztük, akkor kérdeztem az Emirtől, hogy és nem lassabb, meg mert tudod, ez szokott lenni, ugye, mert hát gyáriba lassúba csinálják meg nyilván a fogyasztás, meg egyebek miatt. Na majd ide bevágom, hogy nyílik, csukódik a M3 szívósor, vagy mi ez, pillangósor, ami szintén elektromos. Beljebb egy ilyen 4-5 centit kb, meg lejjebb is kb annyit. Hát izgalmas lesz ezt elhajtani, de én csináltam már ilyet. Hőlégfúvó gondolom, aztán... Meg mindenféle melegítő eszközök. Dirdur. Bazd meg, még lehet, hogy sok is. Nem. Azt szerintem ott van most, ahol a gyári. A gázpedál az nagyon jó, az olyan feels like stock. Ide meg vegyél egy órát, egy Android, most ide középre. És ide ráragasztjuk. Miért? Ő lesz itt a nagyobbítás. Ekkora kört kiszúrod nincs, mi? Vagy van? 6-os, látom, van. Amúgy ide lehet, hogy bele kéne tennünk egy... Nem. Ezért. Ó, hát szerintem ez kényelmes. Belevágok egyet, és megnézem, tudom-e ollóval vágni. Még ótén is beleférjen, nem? A ventilátort még rá nem próbáltuk rá a Andere ventilátort. It is not too strong, I think. Az, felé csinálod. Na, hát érzed, hogy vihart csinál. Akkor szerintem meggyőztelek, igaz? Távolság meg azért. Az mindegy, 33. Hát 32 a lapát, de szerintem pont bele fog férni. Ezt akartam mondani. Kettőt mellé, egyet meg jó közel. Jó. Már várod, hogy valami failarmi legyen, mi? Faila. Meg is volt a failarmi. It is not motor. Fogkeffer motor.
És ez most már legyen elég mindenkinek. Ez így very Mónika, nem? Super low mount. Az a super horse mount, ugyanaz? Azt mondani, igen, hogy ez nem... Megharapott a geci. One step closer the finish. Almost good. To the finish, yes. Hát akkor most jön az, hogy a coolert széjjel dipházzuk. Almost befér, de nem fér be. Na, leméred? Lemérem onnan, igen, azt a szart. Egyből így vágjuk el, látod? Így. Ez haver, ez rendben van, ez a gépezet. És ebből tudunk csinálni egy bármit. Látod? Ez egy fura formájú öcsi cooler. Aha, jó. Tehát a kerekből csinálok szögleteset, de biztos vagyok benne, hogy ide merem tenni. És ez bemerek ide. Itt pont hozzáérünk ahhoz a gecifoshoz. Így már közé fér a olajhűtő is pont, ugye? Szerintem igen. TDI kémény! Halljad meg! Amúgy tényleg, nem? Hát én itt ezen nagyon nem fogok ám itt baszakodni. Látom. Keci nagyon jó. Ráhegeztem a fügyköst. Sudden 90 degree. Hát van ennél jobb is áramlástanilag, de barátom, ebből még korlátot is lehet csinálni. Or? Vagy belevágsz. Da-da-da-dám! Straight pipe. Mindegy. Szóval van felhasználási mód a lot-off. Nekem az nagyon tetszik. Igen. Ja, és még tudunk ilyet is csinálni, hogyha kell. Vagy... Tehát szép lenne. Egy dízelemixet csak így lehetne megcsinálni. Tudod, hogy hallak? Full HD-ba, öcsém. Vagy összefordítod. Nem úgy, nem úgy, nem úgy, úgy, És úgy rakod fel. elvágod, azt ide teszel egy csövet. Konnichiwa! Y-muffler! Az! És aki csak most kapcsolt ide a csatornára, azt most nem érti, mit csinálsz, de... És akkor így. You like this? Egy sac per kb. Valahol ide terveztük. Úgy. Hát ez egy nagyon jó mancs. Megcsináljuk a tartót, és ha ezeket megcsináltok, akkor kraken. Van még egy kéményünk, az kifújt. Krakenwagen! Vékony pálcával, vastag pálcával. Szerintem a vastag pálcával, amikor már megmelegedett az anyag, akkor egy picit egyenletesebbet lehet hegeszteni, látod? Na, hát, try it. Hát, ez nagyon menő. Ez szerintem tökéletes lesz, haver. Még Így meg kell putyinázni, kényelik. Picit még Igen. nyitni rajta. Így errébb kell hoznom. Áramlástanilag ez így rendben van? Ez nagyon kígyó. A gyári hűtőből ki kell vegyük a bogyókát, bocsássál meg, ide jövök. Most már csak azért se káromkodok, hogy az Isten bassza meg a vakságomat. Mazda érzés, gyerekek! Zoom! Gyerekek, csak 45 évesnek kell lennetek hozzá, hogy megérezzétek a Mazda érzést. Ő az a szépség, amit már próbálgattunk. Biztos, hogy ez lesz, mert azt a hajszárító motoros nem geci teszünk be. szart, azt elpusztítottuk. Oké, azaz. Egy embereset nyeszetej. Embertelenül megnyeszetelem neked, hogy betehessem szerkezetet, mely hideget lehel a engine-nek. Van gáz, hogyha így videózok, mert túl magas vagy, Zsolti, azt képest. Mit húzgálod? Emeld már! Most emeljen vagy ne? Köszönöm. Mi van? Kibaszott emelést nem lehet rád bízni. Ferdén tartottad. Ja, értem. Almost helyén van, igen. Ebből is vissza kell vágjunk egy centit legalább. Mit cigánykodtok? Szanaszét van rohadva. Milyen szanaszét van rohadva? Menjél haza magadnak. Putyina pöttyölés lesz most. Ezt nem Zsolti. Várjál mindjárt. Nem látsz át azon, Nem látja. hogy addig nem jutottam el vele, hogy rajta maradjon, bazd meg. Meghoztam a titkos alkatrészt. Milyen új alkatrész?
mutas. Ja, bocsánat. Ezt a szép Azt fejedet. De még van helyünk, csak errébb kell vágjuk valamennyit. Hibátlan lesz így. Hát ez nézhet így, hát vagy errefele tudna, mit tudom én, ide kívülre akár. Hát szerintem is egyébként ez a legjobb, meg ugye úgy, ez úgyis arrébb lesz, és akkor anya behegeszt, azt oda pont be tudom dugni, és a csöcse rá. Aha. Alulra ugyanez, csak ott egy fület is rá kell hegesszek. You understand? Why you need fül? Because it's süket. Or betesszük ide a radiátort, ide így, és akkor ki kell kerüljük a csövekkel. És artani beleérhet a kerék a nagy kormányszögnél, amikor megy a mantra Drift Masters-en, you understand? Vagy ide kirakjuk így. Szóval itt nem kell kerülgetni, mert egyenes. Nem kell kerülgetni. Meg védve van kicsit. Igen, tehát ezt majd meg fogjuk látolni, úgyhogy őt most így fogjuk ide csinálni. Így. Putyina. Valve cover with RMS edition. Aha. Da-da-da-dam! Nagyon fancy, mi? Szóval megjött a Krakenwagen, mert ugye azt elfelejtetted elmondani. Hát ami lényegesen látszik, hogy ugye előrébb van a turbó ezzel, 3,5 centivel van előrébb, és erősen 3 centivel legalább följebb. Pont az kell, azt adja ez a leömlő, amivel nekünk jobb lesz. Plusz van egy nagyon cukorfalat elbónk, hát a régit láttátok, hogy nézett ki. Itt a minőség is nagyon jó egyébként, tehát minden rozsdamentes, az összes tőcsavar, illetve rézanya, tehát ő küldött nekünk egy ilyet, és akkor ő így már oda alulra ki van szépen szarva oda a dolog. Rakjuk fel a Kraken leömlőt, nézzük meg, hogy hova esik vele a turbó. Hát itt már nem ütközünk bele, tehát föl kell emelni, hogy rátegyük. Így vagy, ezt nyessen szét. Itt van az, amikor spórolni akarsz, like you, büszke voltál magadra, hogy 80 euróért megvetted azt a leömlőt, na ezért ne akarjatok spórolni. Mert megveszitek az olcsó holmit, meg még mellé a kijövőt, meg mit tudom én, elköltöttél rá mondjuk egy 50-est. Össze kéne hasonlítsuk a kettőt, mind minőségben, mind szerelhetőségben, mind mindenben. Megspórolna nekünk egy kis kivágást, egy kis elbógyártást, és ez a szett így kerül 640 euróba. Ami nagyon-nagyon fontos, és nem is az, hogy ilyet lehet rendelni, hanem a hozzáállás, ami nekünk iszonyatosan tetszett. Egy hete ötleteltünk rajta, hogy mi lenne, ha inkább ez lenne, és én azt gondolom, hogy megérte egy hetet várni, azért, mert nem kell szétvágni a kasznit, nem kell a vízcsővel baszakodnunk, nem kell szenvedni semmivel, hanem így fölcsavaroztunk mindent, körülbelül 17 perc alatt, és kész van. Egy másfél nap melót megspórolt, gyerekek, nem mindig van értelme spórolni. Ez így lesz, mert amúgy is ferdén kell azt is. Egy picit akkor lejjebb, ugye? Na szóval, ez de jól néz ki. Á, igen, de le kell még majd mutyurkázni. Csináltam ilyen dolgokat, hogy lehegeztettem, meg rá csináltam a reducert. B-bandhegesztés, savalás, pontosabban pácpasztázás. Most villanyoz meg magad alul, mert te fogol földugni nekem lentről dolgot. Igen, ezt meg sem mutattam. Akkor ez itten elkészült. Krakenwagen, ja! És ezt készre föltesszük, úgyhogy never levesszük. Csodálatos körénk. Hú, de kakaska. Így se rossz. Úgy se rossz. Mindenki. Ó, és annyi vizet hoztál, de király vagy. Hát, Szóval meg két előnye van. Egyrészt nem száll annyira ez a turha,
másrészt elvileg feszesebbre lehet tekerni. Hát igen, mert már most meglazult. És ugye 2 darab bilincsel fogjuk megfogni. Itt bekezdünk, és egyből rá bigyeztjük a bilincset. Na, így látod? Én ezt így ilyen szoktam. Ez így lesz kb. Ez oda. Ez így neked tetszik? Hát, mivel nem látszik, persze. Ó, ez nagyon meleg ám itt. Csinálunk egy ANC tutoriált. Van izém, igen. Izéfogó vizét. Eztetet ide rája kell. Azt nagyon figyeljétek meg, azért, mert ez menetes, látod? Ebből létezik olyan, ami menetes. Aha, ez balmenetes. Ezt akkor ide rája teszed. És utána letekernéd. Úgy, egészen pontosan úgy kell. És egészen eddig a menetes részig kell csinálni. Befele nyomva szépen rá lehet tekerni. Tudod, fölértünk oda a menetes részig, ottant. Ugye az a trükkje a dolgoknak, egy picit oda bele kell összinteni. Gumiba is, menetbe is. Gumiba is, menetbe is, igen, és akkor ezt így szépen úgy látod, be is ugrott a helyére, és ezt egész egyszerűen bele kell tekerni. És ha van ilyen eszközötök, ezt egészen koppanásig le kell tekerni. És ezért kell a kenőcs bele, mert ezzel így könnyen össze lehet tekerni. És akkor, ha jól dolgoztál, akkor 1 perc alatt egy ilyen kis fancy fittingecskéd lesz. Már hogy ez így gyorsabb. Hogy az ilyen kilógó fütyiket érdemes lecsipkorászni, akkor ilyenkor szépen bele tud állni ám a kezedbe. Könnyebben rá is ment, mint a flexelvágótra. Feltöltöm az olajrendszert, amennyire lehet. Mindenhova. Amit csak lehet, mindent feltöltök, minél kevesebb ideig legyen olajni. Megjött. Ha van rá mód és lehetőség, minél több dolog van föltöltve, annál hamarabb fog meggyűnni a olajnyomás. Mert? Próbálj még egyet, mert az biztos, hogy nincs jó helyen szerintem. Azért fogja meg. Meg puffan is. Jó, hát jó, elpum. Így jó. Megmondta az Emil, hogy mit csináljunk. Átírtuk az injektort. Ha megint akad, akkor adjunk hozzá 20 fokot. Nagyon cukorhangja lett a kéménynek itt. Csővit csöcsüz. Na most már megcsihákolom, és akkor betesszük a helyére. Ez egy kartergázle csapatónak született. Magam készítettem. Aha, és akkor meg a légszűrő is oda fog férni. A szintén ideiglenes légszűrő. Azonnal felcsillant a szemed, amint egy ilyen ideiglenes megoldásra. Nekem csillant fel a szemem, te buzi, spórolós fasz. Miért ne veszünk akkor? Ez a spórolós. Annyira gagyi lesz. Ó, baranyapani. Jó indulat bull, meg maradék bull. Mondanám, hogy ez most szép. De senki nem hiszi el. Indítsunk még egyet, és akkor még egy ellenőrzés. Vízzel mindennel, ugye? Ja. Első teszt úgy sikeres. Figyelj, tudtál jönni ilyen 65-öket? A 60-65 az volt így a... Ilyen power lehet benne, hogy összeszívta, bazd meg. Majd leszek a operatőr. Lesz-e fordított nap? Dolgozzál, köcsög. Akarsz menni vele? Alig vártad, hogy ez legyen mi? Aha. Mesélj közben a dolgokról, mit csinálsz, Mancs? Kábelezek. Most úgy fogok válaszolni, hogy te szoktál néha. De durva vagy. Alakítjuk át a sima pillangó kábeleit elektromos pillangó kábelekké.
Pedál helyett lesz az ablakmosógomb, és egyet padló, vagy nem? Nem mered, az egyik gombra ki kell tenni, hogy össze random cuccok. Igen. Ready to mapping. Már rá kell gyújtani minden ilyen szarhoz. Who is that? Nagyon. Mi lesz, Emil? Mancs gyalog megy haza? Igen. Itt van. Megvan a klub? Ez milyen csavar volt? Kut. Kopi. Megjöttünk. Hallod, Emil, ez kurva jól áll neked ez a kocsi. Emil be. Jobban befogod az enyém. Mennyi nyomás volt, Emil? Egy bár fagy. Mennyi? Egy bár. 3008-nál megvan a nyomatét. Csináltam One More Kraken. Szívó VS Turbo. 80% az injektor. Most tankoltál 20 litert, mi baj történhet? Egy, ugye? Adunk neki. Múltkor se durrad. Nem akarom takarítani. Nem akarsz takarítani? Akkor jó lesz. Mit csinál? Vissza az előző, az Done. Jó, de az... Ja, az felesleg a baj. Rajtprogram van, nincs, szétbasszuk, nem basszuk szét, nem kell. A hajtókar kijött. Van másik blokk, Emil? Igen, tudom. 4,5 olajnyomás volt is, de rajtprogram nem tud szétbaszni hajszokkal. Tök mindegy, ez most kijött. És 360 Nm-nél a váltó nem adja meg magát, de a hajtókar igen. Egy jött csak ki a blokkból. Semmi baj. Semmi baj, akkor indítsunk, menjünk, bazeg. Az a kérdés, hogy... Dugó, bazd meg. Az dugattyú. Az dugattyú szoknya. Darabokra tört a dugattyú gyakorlatilag. Dugató legyen.